Help over here! Follow me. Let's go. This way. Let's follow me. Let's go. Follow me. This way. Follow me. Let's go. Follow me. Yeah. Let's go. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. Let's go. Let's go. Follow me. Follow me. Follow me. This way. Let's go. Let's go. This way. This way. Follow me. This way. Help me. Let's go. Follow me. There's something here. Let's go. Help over here. Utána a maradék, az meg már csak ilyen unatkozó social justice warriorok. Megbaszott az Isten, amiért ezt mondta. Kemény. Kuric. Fogd már be a pofájára! Mi? Egy futkosik. Mi? A lábújába verem. Képzeld el, hogy veszel egy Kinder meglepet és ki akarod nyitni a pofámba szapát. Na olyan a kütyis lány. Ez kurva jó! Anyám. Le fogom mokádni a billentyűzét képernyőt. Beszartam. Nem. Várjad, beszartam. Hé, Mark. Egy túlélési szituációban az a fontos, hogy az ember ne veszítse el a fejét. Az a baj, el tudom képzelni, hogy múlva vele. Ajma, imla kuli! Öreg néni halott. Szétlövi a getjével. Van piercing shotom, meg stabem, de az lófasz nem sebez. Kurva bazdmeg! Az igen, Hidegére agyon lett az öregasszony. Menő. Hopp, bazd meg! Elkapott az egy. Nájjál átnézni, hogyha Ez igaz. ráesik lesz a meg. Let me help you then. Lehet lőni. Ne! Jó tudni. A moncsó csomcsú. Srácok! Én olajra lépek. What the fuck? It's okay, Kabin. He's still alive. Hey, you good? Your head hurt, mate. That's what we've got to do already. Next we're doing all our work. Next we've got to start doing all our work on Moodle. Oh yeah, Hey. that's it. Your head Hey, hurt. how does it feel to be gay? Does it do you... Játékban. Azt hittem, hogy elesel. A magyarul nem, vagy a tükörfordításban nem működik az, hogy chipping. Érted? Botladozó. Nem sapkateson, botladozó. Nem satyó, tesó. Blue jellyfish, a faszomat azt. És a sí.
Ha? Hol van? Na, látom. Még küldi a Discord, bazd meg. Azt hittem, nem hallom. Na. Okay, so I'll be one dot, you can be two dots. So Mekkora már? Hagyjál már! Ott abba a warehouse-ba menjél be. Onnan jöttél. Itt egyenesen. Get out of here, stalker. Jó, most már tudom, jó, innen már menni fog. Ez így nem lesz jó, hogyha így folytat, hogy szétbaszom a billentyűzetemet. Na, mit csinálsz? Miért nem? Semmi. Adozok. Minecraft-odni fogunk egy fél órán belül. Vagy most? De ne, hát rohadna meg a utolsó csicska, cigány geci, rohadt mopszék, geci kis francia bulldog képű, rohadt narancsárga keretes kurva anyádat. What the hell? Fogyatékkal élő geci, nézd meg, annyi agya van bazd meg, mint egy porszívó zsáknak, hát nem hiszem el. Nézd meg, sétálgat, Párizs geci, rohadt rogyfejű cigány, kurva isten. Sárga keretes mops geci, kurva francia buldogjával szopkodja a fasz biztos. Eszi a bagettjét, otthon morzsákat szopkodja a faszt. Kurva isten, bassza meg ezt a narancsot. Mi a fasz? Lelőttem Máriót. Itt van-e? Ezt tudja. Kéne egy horror streamet tartani. Csak üdös csöves! Mi a fasz? Clip this! Fú, te... Most mennyire? What an ending! Jó, hogy ez egy izé. Hol jön a tűz? Mi a fasz? Hülye vagy? Menj már! Mit jön a tűz? Fogócskázik velem? Akarod már a picsába? Jaj! Herbert. Faszom nevezzél a macskát, úgyhogy Herbert. Szia Hubertus. Brad Pitt. Ki a faszom az? Nem is Brad Pittnek hívják. Tökélj föl! Arra kopaszra mondtam középen, még egy kicsit föl. Arra mondtam arra a helles Brad Pittre gondoltam. Hogy hívják azt az embert? Bruce Willis. Figyeld, nézzétek, én amikor kimegyek sajtot enni éjszaka. Ég a faszom. Na, menjünk ölni. Megmerényeljük a Márkot. Viszlát! Hát szóval most elcsaplak.
Ó! De azt akartad, így is seleke? Most felhatáltam. Ez egy izéba díkoly volt. Skined van már erre a Pernahajderre. Sperma. Sperma. Várjál, figyelj, meg tricksterezem őket. Nem, jó! Látom mennyire! Úristen! Mi volt? Úristen, geci, mi faszom volt ez? Azt a kurva élet! Kiszakadt a fülem! Mint egy valós, Half-Life tudós meghalt volna mellettem. Megfeldult a tüdőm. Egy nap el fog pattani a Benedek, és egy ilyen szoszítesót meg fog gyilkolni. Az biztos. Kéne egy klánt csinálnunk amúgy. Mint kodba. Nem tudom miért nem jó. Túl meleg! Elfordult a szobor. Ugyanúgy, mint az előző kettő. Lila fegyver. Kurva anyád. Mindig van rosszabb segg. Mindig. Szomszéd segge mindig barnám. Barna seggű a szomszédom. Kurva anyád. Nagyon barna a segge a szomszédnak. Már nem igaz, már ki a faszom ki van, hogy egy seggel barna a szomszédnak. Destiny 2-ben meg. Nem tudom, de megnyomtam az elbetűt. Mégpedig oda, ahol a questmarker mutatott. Jaj, Istenem, ezért Bangó Margit megjelent a képernyőn. Megöl 4 embert a gép. Hát fog. Természetesen egy embert szerintem megölni. Így egy gondoltam. Hogyne, bazd meg, a nagyanyádat szétrugom! Jújjúj. Meg fog halni és nagyon mérges. Hogy hújjon ki az agyad is. Hát geci. Úristen, de... azt a mindenet. Nagyon jó. Végül és csak egy kill kellett volna a fehér foszforhoz, de a dinnyefejű lélegeztetőgépen tartott tolószékes ágyhoz kötött csapattárs, az nem volt képes egy embert lelőni, aki ott volt mellette. Nem, sajnos. Nem sikerült. Még szerencsére nem sikerült. Gedi. Nem kellett volna. Hogy objektíven nem jó, de nevettem rajta egy csomó. Én nem is tudom nevetni, mert csak megnéztem. Én a Freddie Mercury Impersonator-en nevettem, nagyon volt benne. Freddie Mercury szellem. Valami jazz. Ja, az a izé volt ezt a Coltrane, milyen Johnny Coltrane. Az Gerincsel lőtte, bazd meg. G4-es csigolyámnak annyi. Amikor már tiszta a segged és csak véres izé, akkor látod a színét. Olyan mondjuk nekem is van, amikor én ezért nagyon durva csípőset teszek. Napi 8-adjára fosok már, és akkor már vérzik bazd meg a seggem. Nekem aranyerem van. Erről beszélnek abba a kocsiba, aminek ez a rendszáma, hogy Ficsma izé. Megy, és akkor erről beszél. Nem tudom, hogy kell szétszeredni a sit. Van valami robbanószered? Gránátból 2 kell rá, Incendiary-ből 1. Van. Hogy gyere ide az ára. És dobjad rá. Jézus jó. Se. És
Nektek A meg a Bálintnak borderler. az minden szarral játszik, de War Thunder-özik, bazd meg, nem tudom, hogy tudja. Repülő tök menő, azt akárhányszor beszéltem vele, miközben játszott, mindig szitta, hogy bazd meg, kell elérek egy lövésből. Kurva anyád, azt veri az aszfaltot. Nem, én bazd meg... Ő szereti a sékbe basszák, bár ez tipikus az ember, aki elmegy bazd meg, ingyen szopás, de ő adja, tehát. Amikor Foreverben úgy menjünk kell PvP-zni. Ha a village-et megveszed, meg játszom majd vele, akkor ha vannak ilyen itemek, hogy vajból, meg lehet kombinálni, akkor tartsad meg. Jézusom, de befostam. Figyelek rád, geci. Szakad alattam a föld. Azt a kurva, de de befostam. Szóval, kollektív item. Embert nem fogok megvédeni, senkit sem. Magamat se tudom. Itt az ágyam. Van ágyam. Gyerekekkel alszok. Mármint nem úgy. Hát ugat a kutya, nem mer leugrani. Nem tudja, hogy rá van szerelve egy csőbomba. Régóta ez a legjobb ötletem, bazd meg. De miért nyúlsz bele, bazd meg? Ó, nagy Zeus, válaszolj nekem! Jól sikerül majd a görög salátám? Fasz, és mölcs, picsa, fasz, csönd, kukis, szar, és fasz, és csönd. Két player. Mi vagyunk? Két playerbe? Gyere két playerbe. Ez te vagy? Hú, milyen szám van. Mi történt? És azt néztem, hogy ez te vagy, bazd meg. Mi történt vele? Justification. Minden oké? Most, hogy nem tudom ledobni a kibaszott hullát a sewerbe. Nem tudom, már a harmadjára esek le. Nézd meg a keybindokat. Na? Ennyi. Kikereselt a játék! Ha lenne egy olyan mod, ami ezt fixeli, akkor azt azonnal felraknám amúgy. Nézem neked, hogy hát megjavul a lelked. Hát olyan nincs. Don't you dare. What you are about to see now is the second degree of torture. The Iron Tourniquet. Jó ég! Jimi Hendrix keményen nyomja, bazd meg. Jimi Hendrix fia. Nem is Jimi Hendrix, ez Mini Hendrix. Ez a Stalker, ez a legjobb anime. Bezzeg, ezen föl tudsz menni, az pont annyira van összetörve, mint a másik volt amúgy, sőt. Ezt érdemlő. Paraszkodsz. That's the concern. Hey yo, Jamie. My man. Mánika. Medicine. Anyád! Mi ez? Viagra. Viagrát tudsz rakni a drogba? Belerakom az amfetaminba a viagrát, ezt állni fog a faszba egy évig. Kurva is nem faszad. Túléltük. De Castiel, bazd meg, hallod, meg se látsz engem.
De már is, hát azt hittem a Lacó volt. A faszomat, bazd meg. De igen, lát, a neved átbagolt egy pillanatra. Gyere be, Boiler, Dodi. Hova menjek? Faszom a lecsapos! Igen! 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 Gári! Jó, kurva anyád. Minecraft it is. Akkor jó. Még valamit konszumolok. Eltölt a Cam Chalice. Szerintem eltölt a Cam Chalice. Lehet el. What the fuck is that? Helye. Napom legjobb része, amikor hallom a sasit szentséget. Bazzeg, hallod? Távolra. Úristen, hallod? Van egy tálcám, ami mindig a tálcám. Hetente kimosom, mert amúgy semmi nincs rajta, csak morzsa. És levettem a tálcámat, és most rajta jöttem egy csoki papírt. És levettem, és leszaradt róla egy akkora ilyen futrinka vagy 100 lábú, hogy én nem tudom, hogy hihetetlen, de miközben vettem le, végigfutott a karomon, levertem a karomról, gec, és fölrúgtam a székemet, meg minden. Hallod, gec, és most félek leülni. Hallod? Resident Evil 5-tel meg a 6-tal is úgy vagyok, hogy inkább megveszem neked, mint hogy törtel játszok. Az 5-öt én megvettem, nem? Várjál. Hi, Beyoncé. The time is 8:45 a.m. Miért hív Beyoncé-nek a telefonát? Okay, Google, please stop! Reakció But volt. eating cat hair isn't the only way Lisa feeds her addiction. I groom my cat with my tongue like a mama cat would do to her kitten. Alright, good girl. Én itt tekedtem ki. Várjál. Spread out on my arms. I'll just clean like her shoulders and her ears and the back of her head and stuff and her face. I don't get as involved as another cat would. I'm not like a dog. Or in between the paws that go in the litter box. But it's a bonding thing. And we both seem to enjoy it. My name is Riley, I'm 25 years old, I live outside of Buffalo, New York. Meg csak annyi volt a vicces, hogy Ennek hány kromoszómája hiányzik? Transgender azért. Ennek megvan az összes, meg a DLC-k is, keci. Az mi a faszom volt? Mekkora bogár vagy, bazd meg! Anyád picsáját, és még repülsz is, te faszopó! Anyád, mekkora bogár vagy! Akkora vagy, bazd meg, mint a nagylábú ilyen! De ronda vagy, geci! Anyád picsáját! Rárepült a telefonomra! Mikor meg... Várjatok, kikaptam a Anyád, mekkora vagy! Fotózd már le. Ezt hogy a gecivel fogom kivinni a szobámból? Hogy a picsába? Bazd meg, nyitva van ott az ablak. És így elküld egy képet. Fotózd már le. Anyád, mekkora vagy! Berepült a koszos zseb... Elküld egy képet egy légy. Jaj, geci, és mozog a zsepi! Azokat összegyűjtött. Mikor belegetszél. Anyád picsáját! Jézusom, geci! I'm gonna come. You know, I'm gonna come. Do not come. Do not The come. Mexicans gonna pay for the war, and I'm gonna come. I'm gonna come all over the world that is paid by Mexican people. I really don't understand this. Megjelölök 3 embert csinál egyszerű Trump impersonation.
ordít közben a avokádó, és megkaptam a gyurcsányos edet.